Őszi erdőben. A 90 éves Polgár Sándor igazgató úr köszöntése. Az őszi erdőben megy egy ember, nem magányos, mögötte ott van a múltja, és nem kesereg. A szépség adja a hátterét, de adott ő már áldozatot sokat, mögötte ott egy egész diáksereg. A szellők ott bujkálnak a bokrok között, nem látja senki, egyszer tán viharrá dagadnak. Megzörgetik a fákat, és a lehulló leveleket elsodorják, reményeket a jövőnek így adhatnak. A fák megváltoztak, lombjuk színesbe ment át, és csendes most itt minden. A szép virágok nem nyílnak már, az énekeseik meg elmentek innen. Az erdei utak magányosak, alig koppannak rajtuk léptek, színes levelek a szőnyegeik. Aludni készül a nagy erdő, majd új tavaszra ébred, és vajon eljönnek új embereik? Amikor nekivágunk az erdőnknek, még olyan frissek, fiatalok vagyunk, nem jelent gondot a menetünk, és még érdekelt, hogy mögöttünk mit is hagyunk. Az erdő közepén aztán, mintha megváltozna minden, már sokszor hátra is nézünk. És nem mindegy, hogy milyen volt az erdei utunk, amit néha vissza-vissza idézünk. Még emlékszem arra a régi iskolára. Oda jártunk sok mással mindketten. Én bizony abba a közösségbe olyan szívesen minden nap elmentem. Csendes estéimen még felragyog mindaz a tanítás és az iskola szelleme. Ha lehetne, még idősen is engem a két lábam oda bizony nagyon is elvinne. Láttam az arcodat diákként sokszor, és megnyugtatott. Az ajtód az mindig kitárt. A tanítani szerető igazgató védte diákjait, és a tanítványokhoz mindig is odaállt. Más volt a rend, más világot éltünk még akkor, de éreztük a vállunkon kezetek. Mi meg diákok hol csendesek, hol zajosak voltunk, ti tanárok minket előre vezettetek. Az iskola rendjében a diák soha el nem veszett. Akkor csak fiú osztályok voltak. Egyik tanár szigorú volt, a másik engedékeny, de igaztalant sohasem mondtak. Jó volt hallani a hangod, mely mindig megnyugtatott. Az volt a biztos pont. Mi, szelebordi diákok meg, olyan sokszor megnehezítettük a tanári feladatot. Az iskolánkat szerettük, és nem véletlenül, hiszen tanár és vezető velünk élt. Amikor elhagytuk alma máterünk, az emléke még sokáig minket elkísért. Jó volt látni, hogyan is nőtt az iskolánk fénye, híre, és a presztízse messzire. Neked ebben a szerepet, a kiemelkedő egyéniséged, mint a fedezetet teszi ma is le. Még emlékszem azokra a szigorú, fegyelmezett tanórákra, ahol tanulni nagyon kellett. A délutánjainkon is rendszerint éltünk, az ebéd után sok diák a tanulókszobára elment. Azt, amit tudnunk kellett latinból, meg matekból, a mai szemünk már soha meg nem látja. Közös bolondozásainkat a műftöri óráinkon, remélem, az Isten majd csak megbocsátja. Együtt raktuk le a ma nagy hírű iskola alapjait. Nehéz volt, megküzdöttünk érte. A sorsunk nekünk a sikert, a nehézséget, a kortályt
nem mindig egyenlően mérte. Amikor hallom a nagy erdő zúgását, mintha zene szólna, az a múlt most újra kél. És csendes, holdfényes estéimen, éjszakáimon, az iskolám emléke mindig bennem él. Köszönjük mi régi, mára megcsappant diákok, a követelményt, azt az emberséget. Okos szóval, segítő kézzel adtál útmutatást, és egyúttal megható szelídséget. Köszönjük, hogy név szerint ismertetek, és előletek soha el nem vesztünk. Emiatt aztán a moziba, bár sokszor akartunk, mégiscsak néha lopva mehettünk. Ha majd közeledik az erdő vége, és lassulnak a lépteid, nézz te is vissza. Remélem a megtett útat mindkét szemed, a múltad szépségét majd beissza. Szeresd azt az útat, amit megjártál, a tied az, a te lábad járta, így emberi. Ez tőled nincs az a hatalom, az a kényszer, mely egyáltalán elveheti. Megy egy ember az erdőben, az arcán ott van az élet útjának törvénye. Nem látszik már a távolság, a kudarca siker, vagyis az életünk örvénye. Megy a nap nyomában, megy az este felé, és jó, ha minél messzebb fut. Utána majd az úton az okos, szép fiatalok élete, reméljük, mindig révbe jut. Mi már öreg diákok és volt tanárok, együtt sétálunk a nagy erdőben, néha találkozunk. Köszönünk egymásnak, felelevenednek régi emlékek, mi még megvagyunk. Nekünk dalol a nagy erdő, a fáiban gyönyörködhetünk, és a múltra gondolhatunk. Mindannyian előre megyünk, a szép, nyugalmas esténk az irány, és arra ballagunk. Elszálltak évek, évtizedek. Az életünk alakulásáért azért rajtunk sok múlott. Miközben szinte észrevétlenül, az idő fellegeiből fejünkre bizony dér hullott. Maradéktalanul tudunk örülni minden napunknak. Már nem harcolunk. Csak egy kis megértésért, egy kis gondoskodásért azért néha koldulunk. Ezen a szép napodon kívánunk neked jó egészséget. Diákként jó volt lenni véled. Járj még sokáig a szerencsédben, a nagy küzdelmedért, azért meg kíméljen az élet. De néha-néha, még álmaidban, azért szóljon az az iskola csengő, és hívjon is vissza. Mert igaz pedagógus, a fiatalok nélkül sokszor csak az élet kesernyés poharát issza. Egy régi diák nemzedék dalát hozza a szél a nagy erdő felől. Köszönetet mondanak. Köszönetet egy életmunkáért, melyet ők csak dicsérnek, és meg nem hazudtolhatnak. A hálás nemzedék most megköszöni mindazt, amit értünk, a jövőnkért tettél, és utódainknak az iskolánkban pedig szinte minden szellemi étket te odavittél. A debreceni nagyerdő pont olyan, mint az életünk. Néha olyan szép, néha meg komor. Benne élünk, benne járunk, és néha az emlékezetünk, mint a güzű bizony ott kotor. Néha gyönyörködünk fáiban, néha meg nem látunk túl a bokrain.
mégis jó itt lenni. A múlt és jövő ölelkezik itt össze, bár minden erdőnek van vége, de az ösvényein jó menni.